Hello, üdv az Örömhíradóban, én Sipos Gyula vagyok, nézzük meg az ország legjobb híreit 2025. 24. hetére. Az első hírünk, hogy a Dunaújvárosi Hírportál írta meg, hogy a helyi Kohász női kézilabda csapat balszélsője, Fehér Luca megkapta első profi szerződését. A 2006-os születésű játékos az elmúlt szezonban kiemelkedő teljesítményt nyújtott az U20-as és az MB2-es csapatokban, összesen 374 gólt szerezve. Gratulálunk, Luca, a szerződéshez. Második hírünk, hogy 80 magyar film fogja képviselni hazánkat az Annecy Nemzetközi Filmfesztiválon. Ez egy animációs filmfesztivál Franciaországban, és nagyon szép, hogy már 80 filmmel is kint vagyunk. Következő hírünk, a győri Széchenyi István Egyetem hallgatói versenycsapata bemutatta az idei versenyautóját, amivel a Shell Eco maratonon indulni fognak. A csapat eddig 3-szor nyerte meg a versenyt, és a legutóbbi autójuk annyi árammal, ami egy mikrót meghajt 40 percen keresztül, ők kijutottak volna Budapest közepétől az ország keleti határán. Hajrá, Győr! Következő hírünk, a kisalföld.hu ír a Szanyi Gólya Fesztivál eseményeiről. A 4. alkalommal megrendezett fesztiválon gólyafiókákat gyűrűztek. Szany rendelkezik a második legnagyobb gólyakolóniával az országban, 17 fészekkel. A gyűrűzés segítségével a madarak élete, súlya, vándorlási útvonala lekövethetővé válik, ami segít a hatékony védelmükben. Remek programnak hangzik a Gólya Fesztivál. A Telex írja meg, hogy Pécsett az orvosképzés részévé vált a robotsebészet. Az új eszközökkel végzett beavatkozások jellemzően kevesebb szövődménnyel járnak, és az utánkövetés ideje is rövidül. Emellett a rendszerek gyakorlás során objektív és pontos visszajelzést adnak a hallgató teljesítményéről. Gratulálunk az egyetemnek a fejlesztéséhez. Szintén orvosi hír, hogy június 14-től kezdve kibővül a gyermekorvosi ügyelet a Jászberényi kórházban, így már szombaton, vasárnap és ünnepnapokon is reggel 8 és 14 óra között biztosított az ellátás, nem kell Szolnokig menni. Az Index írja meg, hogy a Samsung kutatási fejlesztési központot telepít Gödre, ahol zöldebb, nagyobb kapacitású és biztonságosabb akkumulátorokat fognak fejleszteni. Ez azért remek hír, mert így Magyarország egy magasabb hozzáadott értékű helyet foglal el az akkumulátorok globális fejlesztési láncában. A magasabb hozzáadott érték pedig jobb fizetést, erősebb alkupozíciót és magasabban képzett munkaerőt vonz. A 23 éves Gyertyás Róza bronzérmet nyert a budapesti Cságáncs világbajnokságon, ezzel a magyar judósport 18. VB bronzát szerezte meg. Gratulálunk a kiváló teljesítményhez! Egy szívmelengető történetről számol be a szoljon.hu. Egy néni a városi padon felejtette frissen megvásárolt gyógyszereit, de a jólelkű megtaláló visszavitte azokat a patikába, ahol később a néni is megtalálta. Köszönjük az ismeretlen hősnek! A nol.hu ír egy pár ötletet arra, hogy mivel adhatunk új életet régi okostelefonjainknak, ezzel megmentve őket a szeméttéválástól, és a pénztárcánkon is könnyít. Hiszen így nem kell vennünk biztonsági kamerát, digitális képkeretet, e-bookot vagy éppen távirányítót. Én is nemrég fogtam be egy régi telefont Babyőrnek. Végül egy tatabányai hír, ugyanis itt járt a gyermekmentő szolgálat fogászati szűrőbusza, így az Árpád Gimnázium 9. évfolyamos tanulói ingyen fogászati szűrésen vehettek részt, ahol tanácsadást is kaptak arról, hogy hogyan őrizhetik meg fogaik egészségét. Ezek voltak a jó hírek erre a hétre, reméljük jövő héten is lesznek.